Sziasztok! Megnézzük, hogy a következő 48 órára mire számíthatunk, 48 órában mire számíthatunk, miről beszélnek nekünk a lapok, és nem vonatkozik mindenkire, nem teljesül mindenki esetében, mert ez kollektív. Ez a nézőknek szól, lehet, hogy csak egyetlen egy embernek. De ez ezzel jár, hogyha ilyen kollektívet nézünk, akkor hogy vagy bejön nekünk, vagy nem. Vagy rezonálunk vele, vagy nem. Ha nem, akkor valaki mást kell, akkor valaki másnak a közvetítése lesz az. Úgyhogy azt szeretném kérni, hogy ezt így nézzétek. És ha bármi olyan van benne, ami kérdést szül bennetek, akkor azt nyugodtan írjátok meg, akkor válaszolok rá és megmondom. De menjünk is tovább. 2 csoport, ahogy szokott lenni, a citrin és az ametiszt csoport, ugyanazokkal a kártyákkal, amivel mindig is szoktam. Megnézzük, hogy mi az, amiről ma beszélni akarnak nekünk. Lássuk, mi az, amiről beszélni szeretnének a lapok. A következő 48 órához kapcsolódóan az egyes csoportot választóknak mit kellene tudniuk, mi jön feléjük, mi az, amit jó, ha tudnak. Kijött a ház, a hajó, a hírnök, a lóhere és a nap. Gyönyörű szép lapok. Csodálatos. Az otthonotokkal, illetve a stabilitásotokkal van kapcsolatban ez az üzenet, ez az információ. Mégpedig valami olyasmi lehetséges, hogy szeretnétek ti változtatni a meglevő helyzeteteken, szeretnétek néhányan utazni vagy költözni, nem is kicsit távra, hanem kicsit messzebbre is, de valami még olyan, mint hogyha várnátok valamire. Lehet ez egy információ, lehet ez egy szerződés, de olyan, hogy az az érzésem van, hogy még nem tudtátok véglegesen eldönteni, elhatározni magatokat, bár itt a lapok azt mondják a lóherével és a nappal, hogy ezt nagyon okosan teszitek, mert amikor megérkezik ez a szükséges információ, akkor olyan döntést tudtok hozni, ami szuper eredményekhez vezethet, és akkor megkérdezem, hogy mit jelent itt a hajó. Mit jelent itt a hajó? Mit jelent a hajó? Mire vonatkozik? Kijött a kereszt és a korbács és a hírnök. Ő mit jelent? Kijött a torony és a hegy. A hajóra a kereszt és a korbács jött ki, amiből nekem az jön, hogy jelenleg egy sorszerű, fájdalmas megtapasztalási periódusban vagytok. Lehetséges, hogy tényleg a stabilitásotokkal kapcsolatosan, és ez lehet anyagi, és lehet érzelmi stabilitás is. És úgy tűnik, hogy ez a hajó már elindult, ez a hajó már úton van, és valahol félúton vagy menet közben fog találkozni ezzel a hírnökkel, aki hát jelenleg még akadályoztatva van, és nem is kicsit. Nagy akadályok vannak előtte, de
így most nekem ezekből a lapokból az jön, hogy ez ne szegje kedveteket, hogy ő most akadályoztatva van. Ne álljatok meg csak azért, mert fájdalmak árán tudtok csak előbbre haladni a dolgaitokban, mert jó az irány. Jó felé haladtok, csak türelemre van szükség ahhoz, hogy beérjenek a dolgok, hogy találkozzon itt a hajó és a hírnök. Egyfelé, vagy egymás felé haladnak, az tökéletesen jó, nem különböző irányba, hogy egyiknek a másik után kelljen futni, hanem egymás felé haladnak, és ebből én azt látom, hogy itt tényleg csak a türelem az, ami ehhez hozzájárulhat, és annak a tudata, hogy ez szükségszerű, ezt el kell viselni. Például mondok erre egy példát, ha van egy szeretett személyed, akinek még elintézendő dolgai vannak, mielőtt hozzá tud csatlakozni, vagy esetleg neked vannak olyan dolgaid, ami szükséges ahhoz, hogy ti tudjatok csatlakozni egymáshoz, akkor ahhoz igencsak türelem kell, de bíztok egymásban, és ezt a bizalmat itt a lóhere és a nap mutatja, hogy megvan köztetek a bizalom, meg hát az, hogy egymás felé haladtok. Megvan köztetek a bizalom, és tudjátok, hogy ott van a hegy, tudjátok, hogy ott van a korbács, tudjátok, hogy el vagytok egymástól zárva, de veletek van az a remény is, hogy ez egy napos vizekre visz titeket ez az út. Úgyhogy ez a mai egyes csoportos kirakás, ez erről szól, hogy bátran tovább ezen az úton. A fájdalomtól az emberek általában csak erősebbek lesznek, megerősödnek, és tapasztalatom szerint a fájdalmak pont ezért vannak, hogy megerősödjenek egy későbbi még nagyobb fájdalommal, vagy hogy később a jó, az örömteli pillanatokban tudják azt értékelni. Mert ha előtte nem volt fájdalom, akkor nem tudják annyira értékelni, mint ha meg lett volna. Köszönöm szépen, hogy ezt megnéztétek. Köszönöm, hogy itt vagytok, lájkoljátok, feliratkoztok, és köszönöm, ha megírjátok, hogy ez nálatok hogyan van, mit érint, hogy érint benneteket, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok! Jó, akkor megnézzük a másik csoportot. Megnézzük a második csoportot, hogy számukra mit mondanak a lapok. Mi az, amit nekik most a következő 48 órában tudni kell? Mi az, amit a második csoportot választóknak a következő 48 órában tudni kell? Mit kell tudniuk? Mi jön feléjük? Mi az, ami itt történni fog? Érmék királynője, kardok 6-os, kelyhek 4-es, potok 7-es és a mágus. És ez alapján én nekem az jön, hogy valaki, aki ilyen érmék királynője energiában van, tehát is stabil, családanya típus, nem kell annak lenni, csak egy olyan típus, akinek megvan az egzisztenciája, aki úgy érzi, hogy ő két lábbal áll a földön, aki úgy gondolja, hogy ő nem szorul rá másokra,
mert ő nagyon is érti ezt a világot, az egy helyzetet maga mögött hagy. Valamire ráébred, belátja, hogy ő már nem akar itt küzdeni, ő nem akar védekezni, ő nem akarja már ezt a unalmas, posványos vizet taposni. Ő inkább úgy dönt, hogy emelt fővel, egyenes derékkal ő tovább megy, bár nem tudja, hogy hová, csak a hite van meg magában, hogy ahova megy, ott biztosan jobb lesz, a jelenleginél biztosan jobb lesz, és ha más nem, akkor legalább már védekeznie nem kell. Védekeznie nem kell olyan emberekkel szemben, akik esetleg azt sem tudják, hogy ő valójában milyen körülmények között van, akik tényleg csak ezt a Érmék királynője trónusán ülő nőt látják benne, és nem látják azokat a sebeket, azokat a fájdalmakat, amit ő magában belül tartogat, és nem is szándékozik mondjuk ezt megmutatni, de most úgy dönt, hogy ezeknek mind hátat fordít, mindek. És megkérdezzük akkor, hogy mit tudhatunk meg itt a kardok hatosáról, mi az, aminek ő hátat akar fordítani, mi az, aminek az Érmék királynője hátat akar fordítani kardok hatosára, milyen információt kapunk még. Botokász a kardok aplódja, Kejhek négyesére milyen plusz információt kapunk még. Kejhek hatosa, igazságszolgáltatás, és a botok hetesére mit kapunk? Kejhek 10-es és botok 5-ös. Lehetséges, hogy talán ebben a 48 órában lesz egy olyan megértés. Most ez jön, nem is felismerés, hanem valami eddig is ismert információknak az egyberendeződésének lesz vagy következik be a botokászával, a kardok apródjával. Tehát valószínűleg tudjátok már azt, ami most majd megindít itt a kardok hatos elhajózás útján, de eddig nem ilyen összefüggésben, vagy nem ilyen szemszögből néztétek ezeket a dolgokat. Sőt, az is lehet, hogy azt gondoltátok, hogy azért nem foglalkoztok ezzel, mert ez a múlthoz köt benneteket, és ha ti ezzel foglalkoznátok, akkor igazságtalanságot követnétek el, és inkább felvállaltátok sok esetben azt is, hogy a családdal küzdötök meg, a család ellen védekeztek, például ebben a helyzetben, de most lehet, hogy azt mondjátok, hogy egy akut vita kapcsán megelégelitek, vagy betelik a pohár, és azt mondjátok, hogy jó, elég volt. Én mindent, amit tudtam, megtettem ezért a családért. Én, mint Érmék királynője, ott voltam, támogatást nyújtottam mindenben, amiben kellett, adtam hozzá a múltban is mindent, érzelmileg is, anyagilag is, és minden szempontból, de most úgy döntöttem, hogy ebből elég, és már nem vagyok hajlandó tovább ezt a szerepet játszani, mert nekem is csak egy életem van, és innentől kezdve azt szeretném élni. És
hiába is voltál mondjuk ebben az állapotban, hogy te Érmék királynője módjára megtettél mindent ebben a helyzetben, hát leginkább csak támadásokat kaptál, illetve néha elutasítást is, ami bizony nem esett jól, és most úgy döntesz, hogy útra kelsz, úgy döntesz, hogy magad mögött hagyod ezeket a dolgokat, megkapod hozzá a kellő energiát, lendületet, tüzet, szenvedélyt, mindent, ami ehhez szükséges, és teremtesz a mágussal. Megteremted azt, ami ahhoz kell, hogy a túlparton, ahova te igyekszel a csónakoddal, igyekszel a hajóddal, hogy megteremted a túlparton azt, amit itt hagytál, ugyanazt, vagy még többet képes vagy ott is megteremteni, és viszed magaddal a számodra kedves dolgokat és embereket is, és ők lesznek a motiválók számodra. Tehát magad mögött hagyod a régi berögződéseidet, amelyeket már igazából te is tudsz, hogy nem jó neked, és csak azt viszed magaddal, akiről te továbbra is gondoskodni szeretnél, viszont pontosan tudod, hogy ezt hogy tedd. És azt mondják a lapok, hogy ez a következő 2 nap, ez az időszak, ez nagyon is egybeesik azzal, ami az égiek tervével, az, amit te gondolsz, és ezért most nagy támogatásban is részesülsz. Úgyhogy remélem, hogy ezt úgy tudjátok kihasználni, hogy a legtöbbet kihozzátok belőle. Talán ez az információ is hozzásegít benneteket ahhoz, hogy legyen meg bennetek az elszántság, és minden jót kívánok hozzá mindannyiótoknak. Sziasztok!